Már nem is olyan könnyű tüntetni, mint egy éve. Az nem úgy van, hogy bejelentesz egy tüntetést, és akkor élhetsz a gyülekezési joggal, mert jön a kormány, a főváros, és lefoglalja pont azt a helyet, ahol te tüntetni szeretnél. Ez a módszer a legkevésbé sem emlékeztet a demokráciára. És az is nagy kérdés, hogy a környékünkre bejelentett szélsőjobboldali tüntetés vajon hogyan engedélyezhették egy pillanat alatt, miközben nekünk hónapokig kellett harcolni azért, hogy így lehessünk. Arany János egy nagyon fontos dologra figyelmeztet bennünket az elveszett alkotmánnyal. Nevezetesen arra, hogy a magyar történelemben rendszerint a szabadság ügye és a függetlenség ügye kéz a kézben járt. De nem mindig. Van, amikor a szabadság ellenségei a kerítésen belül támadnak. Erről szól az elveszett alkotmány is. Az elveszett alkotmány központi alakja Rák Bende, az alkotmánypusztító maradiság örök képviselője. A Rák Bende díjat azok a magyar politikusok és közéleti szereplők érdemelhetik ki, akik a jogállam, az alkotmány tönkretétele terén meggyőződésből vagy gyávaságból maradandót romboltak. Fődíjat kap a Rák Bende hasonmás versenynyertese. A díj egy medvecsapda, a Csalinak belehelyezett alkotmánja. Megtisztelő díjat Szájer Józsefnek ítélte oda, mert miközben máig nem tudjuk, hogy kik írták az alaptörvényt, nem csak elhitette, hogy a Brüsszel-Strasbourg vasúti viszonylaton egy iPad-en írható az alkotmány, hanem miközben személyes szerepe volt a demokratikus jogállam létrehozásában, kulcspozíciót vállalt annak lebontásában is. A Rák Bende díj Úri Lócsiszár fokozatát Balsai István nyert. Ez a nemzet könnyeivel feltöltött kemping infúziós készlet. Balsai István olyan egyéni képviselő indítványával, mint amelyben például a bírósági ítéleteket érvénytelenítő semmiségi törvény kiemelkedő szerepet játszott a jogállami alkotmány pusztításában. És ezt azzal a bravúrral tetézte, hogy ő maga terjesztette be azt az alkotmánybíróság létszámának növeléséről szóló törvényjavaslatot, amely aztán lehetővé tette, hogy alkotmánybíró lehessen. A Rák Bende díj róka lelkű fokozatát Lázár János nyerte el. Íme itt látható egy kenyérből készült utcakő. A Rák Bende díj élesen csikorgó érckakas fokozatát Szijjártó Péter kapta. Ez egy iPad aranyláncon. Szijjártó Péter szóvivői munkájával kiemelkedő szerepet játszott abban, hogy a közügyek nyilvános megvitatása ma Magyarországon szinte lehetetlen. A zsűri pozitív nem Rák Bende díjat is kiosztott. Vojnics Erzsébet festőművész műve. A pozitív díjat megosztva ítélte oda Parti Nagy Lajosnak, a nemzeti együttműködés rendszerének az alkotmányosság alapértékeit számon kérő ironikus ábrázolásáért, valamint az alkotmánybíróság hatásköre megcsonkítása miatt lemondott alkotmánybírónak. Mivel az utóbbit nem találjuk, a díjat Parti Nagy Lajos egyedül veheti át. Nincsenek illúzióim, ennek még sokáig foghatok örülni, sokáig kell még nemet mondanunk. Nemet a Tejhatalom ZRT-re, a Kerál új ruhájára, az elveszejtett alkotmányra, erre az egész avittális, gőgös, sértett és sietős berendezkedésre egy demokrácia romjain. Siránkozni nem akarok, lelkesíteni nem tudok. Teszem, amit a dolgomnak vélek, s akkor az a dolgom. Leírni a magam módján és nevében ezt itt, magunkat, Mária országát és a sok-sok Márióét, ahol a nem Rák Bendék többen, a Rák Bendék meg hatalmon vannak. Aztán fordítva, amíg a kurtafarkú malac túl, amíg meg nem. Én
Hány standon van jelenleg kint az LMP, itt a Kossuth Lajos úton? Hát mintegy 200-an vagyunk kint. A mai napig közel 50 000 aláírás gyűjt össze, de itt a mai napon is több ezerre számítunk. Fél évvel ezelőtt egy egész más póló volt önön, mi változott? Változni semmi nem változott, a véleményem sem változott. Csak amit a hajléktalanokkal tettek az elmúlt fél évben, hogy kriminalizálták őket és kirekesztették a társadalomból. Én úgy gondolom, hogy ez a kép igazabb, mint az a kép, amit Kerényi úr szerkesztett a kormány megrendelésére. Megnövekedtek a kilakoltatások? Természetesen igen. És sok mindenkinek például azért, mert nyilván tartozása volt. Bizonyos forrásokból tudom, hogy a 15. kerületben például előfordul olyan, hogy önkormányzati lakást bérlők, akik rendesen fizették a hiteleiket, illetve rendesen fizették tulajdonképpen az összes törlesztő részletet, amit fizetniük kell, akár annak rovására is, hogy nem tudtak rendesen enni, most kilakoltatás alá kerülnek. Hát például mondjuk van egy eset, amivel pont a mi csoportunk, a Város Mindenki csoport foglalkozik, Laska Szeréna. Nagyon egyszerű volt a történet, lejárta végül is a szerződése tavaly októberében, és őt akarták kilakoltatni, őt mondjuk most egyelőre felfüggesztették, mert méltányosságot figyelmen kívül hagyták. De van egy másik, például Sedló Zoltán, ők már el is hagyták a lakást. Most egyelőre nem tervezünk mozdulásokat, ezt mind tulajdonképpen megpróbáljuk tárgyalás útján elintézni az önkormányzattal. Ha nem sikerül, akkor talán, de még egyelőre ilyenben nem gondolkodunk. Igen, lesz tiszta kezek külön megmozdulás is. Megmondom, most azért nem is akartunk külön rendezni, hogy úgy érezzük, hogy most egy összefogásra van szükség, megmutatni azt, hogy mindenfajta szín mellett van egy közös dolog, ami összefogja ezeket a szervezetek, akik összegyűlnek, az pedig, hogy nem tűnik el, hogy a demokráciát leépítsék, nem tűnik el a kettős bezvény, tehát a hazugságokat. A lágymányosi érdekképviselet már viszonylag korán kötött egy megegyezést az ELTE Társadalomtudományi Karának a hallgatói önkormányzatával, ha jól tudom. Kérdés az, hogy számíthatunk-e közös akciókra? ELTE TTK-ök és hallgatói hálózat lágymányos érdekképviselet. Elképzelhető helyi szinten mindenképpen egyébként közös projektjeink vannak már most is, olyan dolgok, amiken közösen dolgozunk. Például az egyik egy kezdeményezés, hogy az indexeket töröljék el az ELTE-n, vagy legalábbis ne legyen kötelező az indexekkel történő jegybeíratás meg a leadások, a másik pedig a közösségi terek fejlesztésére irányuló kezdeményezés. Helyi szinten abszolút vannak közös projektjeink most már. Dr. Stágel Bence az X-nek, az Ifjúsági Kereszténydemokraták Szövetségének az elnöke azt nyilatkozta nekem, hogy állítása szerint a hallgatói hálózathoz tartozó személy törte fel az X honlapját. Mi a véleményed erről? Ez nem igaz. Az X honlapját az Anonymous csoport törte fel. Neked mi a véleményed a honlap feltörésről? Én úgy gondolom, én nem törném fel, tehát nem tudom elítélni az ilyen akciókat, hogyha olyan személyek vagy szervezetek ellen irányulnak, akiket elítélek. Az X-nél lehet, hogy ez egy kicsikét túlzás volt, de megértem azt, hogyha valaki ezen felháborodik és feltöri a honlapjukat. Végül utolsó kérdésem, hogy számíthatunk-e harmadik hallgatói fórumra? Természetesen, igen. What do you heard about Hungary and Hungarian system? Hallgassátok meg Jónás Mariannát. The change of the constitution, the no more free radio. That's what I heard. Came here to show our solidarity. Európára Solidarity about what? ahelyett, hogy szembenéznének a hibáikkal. Úgy tesznek, mintha erre az országra semmilyen megegyezés nem lenne érvényes, mintha nem lennénk az unió részei, mintha nem lennénk ott mi is Brüsszelben. Mutassuk meg, hogy a Magyar Köztársaságban olyan emberek laknak, akik hisznek